Today, in remembrance of the 1956 revolution, I'm going to sit down with someone who was there, who participated in it, who saw it, and learn from them. Nekem Miskolc az egy vidéki magyar város volt. Ott éltem meg aztán ezt az 56-os forradalmat, amely nekem is, meg az emberek többségének az igazság pillanata volt. Abban a pártállami világban az ideológia határozott meg mindent, a kommunista ideológia, amely az igazság igényével lépett föl, és természetesen a humanizmus igényével, és ez pervertálódott, és ezért, amikor a forradalom kitört, akkor tulajdonképpen mindenki egy korbács ellen, egy ideológiai, eszmei korbács ellen is lázadt. És ez ellen lehet lázadni. És nekem az akkor egy rövid időre tényleg egy csodálatos felszabadulás volt, és hát azt is be kell vallanom, hogy nem gondoltam volna, hogy ilyen gyorsan az egész összeomlik. Mert ugye az a helyzet, hogy abban a forradalomban egyszerre volt jelen minden, még az is, ami ma van. Azok a tendenciák. Csak annyira rövid volt az idő, hogy nem tudott kibontakozni. When you thought, you described earlier, a moment of liberation, and that you had wished it had been longer, but that you experienced this moment of liberation. Ez azért volt, mert mindenkit egyszerre sértett meg a rendszer, a többséget, és ezért úgy érezték, hogy most hirtelen szabadok lesznek. Ez egy nagyon hirtelen érzés volt, és nagyon rövid ideig tartott. Persze én mindent megtettem. Tehát én mellszélességgel részt vettem benne, mert valójában fel sem fogtam, hogy ezt a szovjet nem fogja eltűrni. És örülök neki, hogy részt vettem benne, mert olyasmiben vettem részt, ami ma egy olyan politikai múlt, ami miatt nem kell szégyenkezni. Lett egy múltunk, amire hivatkozni lehet. I want to ask you a question, which is sometimes the problems can seem so big that people in the United States, in Hungary, around the world feel like they can't deal with solving those problems. And what amazes me when I read about 1956 and hear stories like yours are the decisions of individuals to really believe that they could change the world, they could change their country, they could change their future. Létezik történelmi politikai naivitás. Így egy forradalomhoz valami ilyesmi kell. És ez a naivitás, ez megsemmisült. Would you show me? I'd love to see some of these photos. Itt a miskolci tüntetés van, amely akkor kezdődött, amikor már Budapesten harcok voltak. És ami a nagyon figyelemre méltó, hogy a barátaim, azok egy olyan fényképet csináltak, amelyben látható volt, ahogy követ bennünket az AVH-s vezető, aki meg volt bízva az egyetem felügyeletével. This is crazy. Akkor senki nem tudta ezt, és ez Gábor László AVH-s főhadnagy volt, akinek az aláírását és papírját utána később láttam, mert amikor aztán ezután a tüntetés után, amely az egyetemen ért véget. Now, did you take these pictures? Nem, ezt a barátaim csinálták, mert én nyakig itt voltam ezeken a helyeken, tehát én nem tudtam fényképezni akkor, és eszembe se jutott sajnos. Ez itt az egyetemi aula teteje, és innen irányítottuk az egész tömeggyűlést. És akkor lett megalakítva Észak-Kelet-Magyarországon a területi munkástanács, amely miután
következő nap összeomlott az egész hatalmi gépezet, átvette az irányítást. What was the structure that collapsed it? A kommunisták által fenntartott igazgatási rendszer. I see. És ennek következtében probléma volt, hogy hát például a kohászatot működtetni kellett, mert nem volt szabad, hogy befagyjék a hóhó. És valakinek ezt kézbe kellett vennie. És akkor villámgyorsan itt megalakult a területi munkástanács, amely átvette az irányítást, és mi, az egyetemisták, a mi szervezetünkkel egy logisztikai segítséget nyújtottunk neki. Így működött november 4-ig az észak-kelet-magyarországi közigazgatás. És tulajdonképpen itt mindenki csak a polgári rendet és nyugalmat akarta helyreállítani. Így néztek ki a forradalmárok. Semmi más. Ezután a nap után Miskolcon egy olyan lincselés játszódott le, ahol legalább 10 embert megöltek. Volt úgy, hogy a szemem láttára, mert én is ott voltam, és láttam a tömegben. És utána rendet kellett teremteni. És mi, forradalmárok, teremtettük meg a rendet. És What was your role? What was your job during this time? engem mindig a megismerés érdekelt, úgyhogy én november 25-én elkezdtem azzal foglalkozni, hogy hogyan tudunk az országban tájékozódni. És ebből 2 nap alatt kialakítottuk az információs osztályunkat, úgyhogy rádióadóink voltak, és az összes híreket begyűjtöttük és továbbítottuk a munkástanácsnak. Pontosan tudtuk, hogy mozognak a szovjet csapatok, és engem ez érdekelt, az, hogy tudjak. De hangsúlyozom, semmiképpen sem szeretném azt a benyomást kelteni, hogy pessimista vagyok. Mindent ki lehet heverni, és az embernél nincs tényleg nagyszerűbb, tehát meg fogja oldani. Csak hát egy hosszú, hát mennyi idő kellett a kőkorszakból mostanáig? 20 000 év. Hát akkor hogyan fogjuk ezt rövid idő alatt kiheverni, ami ma van? Nincs semmi probléma. Az élet önmagában szép, és lehet neki örülni. But like all of these people, when you look at, I mean, this is a lot of people, and you look at these faces, what were they thinking? I mean, did they see this as the end of the communist regime, the beginning of something new, or did this feel episodic? A többségük csak azt akarta, hogy az a durva ideológiai nyomás, ami az ország gazdasági és kulturális életét és a gazdasági hanyatlást is meghatározta, az szűnjék meg, legyen hasonló, mint Nyugat-Európában, de a lakosság jelentős része tulajdonképpen baloldali beidegződésű volt. És ezen kívül nagyon nehezen vált le a szocialisztikus nézetekről, mert a lakosság nagyon merev és nagyon soká tart, míg valamit elfelejt. És ezért akkor a forradalom napjaiban még nagyon sokan mondták, hogy nem is kell különböző pártokat alapítani. És ez persze nem tudott kibontakozni, tehát nem tudhatjuk, hogy utána mi történt, de hogy az emberek nem akartak úgy élni, hogy állandó irányítás alatt legyenek, az biztos. Were you afraid? Hát az az igazság, hogy én mindig félek, de hát hogy jön a félelem ahhoz, hogy nekem parancsoljon? It's hard to imagine when you see some of these pictures, like when you see that, it's hard to imagine not being afraid. Olyan félelmet éreztem, mikor egyszer egy tüntetésen egy szovjet páncélos vett körül a tömeg, én a páncélosról kb. 50 méterre voltam, amikor azt nem tudhattuk, a páncélosról elkezdtek a levegőbe lőni, de mi nem tudtuk, hogy a levegőbe lőnek. Hát akkor, mikor megszólalt a páncélos golyószórója, meg a rajta levő oroszok géppisztolyai, akkor én úgy lefeküdtem a járda és az úttest szélére, és szerettem volna ellapulni benne. Fantasztikus élmény volt. And then after, so if I understand your story right,
you were then punished. Az a vicc, hogy én nagyon a háttérben helyezkedtem el. Ez az hírszolgálat, amit én vezettem, azok általában mindig eléggé a háttérben vannak, és mi az egyetemre hoztuk a AVH épületéből a besugó kartonokat. Azokat kezdtük el feldolgozni. Tudtuk, hogy ez robbanóanyag. És én akkor láttam bele ennek az egész mechanizmusába. És azt tanultam meg belőle, hogy bárki, bármi lehet. Ott volt minden. Volt olyan, aki meggyőződéses kommunista volt és fenyegetés hatására, volt olyan, ami meggyőződéses nyilas fasiszta volt, és meggyőződésből minden is annak az ellenkezője. És utána erről nem tudtak semmit, csak azt tudták, hogy én egy exponált ember vagyok, akinek szerepe volt ebben a szervezetben. De semmit nem tudtak, és ezért mindenkit begyűjtöttek. Tehát a forradalom után 6 hónappal kb. 110 embert tartóztattak le, és ezek közül kb. 60-at tartottak benn, engemet is, és próbáltak belőlem vallomást kiszedni, és akkor vertek is. Akkor féltem igazán. Ez nagyon rossz érzés volt. De hát én nem örültem meg, hogy bevalljak olyat, amit rám akarnak fogni. Tehát nem vallottam be semmit, és utána nem tudtak velem mit csinálni, mert alkalmatlan voltam arra, hogy egy perben elítéljenek, és akkor bevágtak a Kistarcsai internálótáborba. És ez egy nagyon kalandos élmény volt. Nem bánom. Egyáltalán nem bánom. Amivel nem váltottam meg a világot, és a világ sem változik meg ezáltal, de az én életem lett tartalmasabb. Wow, what a perspective that is to have on what must have been an extraordinary set of circumstances that you found yourself in. Ezáltal az ember egy nagyon, nagyon fontos tapasztalatot szerzett, mégpedig az, hogy az ember boldogságához a legfontosabb, hogy azzal legyen összhangban, amit gondol. Hogy azt ne adjuk föl. Persze azt nem tudom, hogy hogyan lehet helyesen gondolkodni. Minden esetre annyi haszna volt az egésznek, hogy tudok önnek valamit erről mondani. De tudom, hogy ez nem közvetíthető igazán. Nem közvetíthető, ahogy tulajdonképpen sok minden nem közvetíthető. Ahogy Auschwitz se közvetíthető igazán, de akár a berlini fal leomlásának elképesztő német öröme. Annyira nem közvetíthető, hogy mára semmivé porlatt. Ahogy semmivé porlatt a második világháborús győzelmének amerikai hangulata. Úgyhogy sok mindent újra kell kezdeni mindig. És másképpen. Az ember a lelkében hordozza a múltat, és ezt a múltat, egyikünk se felejti el. Let me offer this, which is to say that one thing that the legacy of 1956, and I'm looking at the legacy of 1956, has done, is for people in countries far away and probably communities and your neighbors next door, you put in people's heart a spirit of freedom, a spirit of courage, a spirit of willingness to stand up and change the world in such a meaningful way. And to have the opportunity to sit with you this morning and hear a little bit about it is a profound honor for me. So on behalf of the United States, I just say thank you, and thank you for sharing your story with me. The effect of all of these people and of you goes far and deep, and it's hard to know. But me, as a kid growing up in the United States, I read about what you did, and I was inspired by what you did. So the impact of this transcends the borders of Hungary.
and it's hard to know just how far and how impactful it has been. What you describe as naivete, others describe as a optimistic vision of what the future could be. And thank you for being an example of that. I have a lot of extraordinary opportunities representing the United States of America and Hungary, but to be able to sit down with someone like this, who has seen what he has seen, who has done what he has done, and who has such a clear vision of what freedom means and what the fight for freedom entails, is an extraordinary honor. And on behalf of the United States, I'm just so privileged to be here today.